Szabó András vagyok, 75 éves, a Nyírmádi Magtár Múzeum anyagjának a tulajdonosa. Az itt látható emlékmű az első világháború nyírmádi hősi tiszteletére készült 1920-ban. 1941-ben eltűnt a láthatáról, 2013-ban a temetőbe elásva megtaláltuk. És behoztuk a helyben, itten újonnan összeraktuk, 2013-ban hoztuk, és 2014-ben, ha itt látható emlékművet, ahogy tudtuk, megcsináltuk, úgy magunk módja szerint, és a falu lakosai előtt is azt kértük, hogy ezután minden évben emlékezzünk meg az első világháború hőséről. Ne engedjük meg azt, hogy 73 év teljen el, mint most eltölt, és hogy utána emlékezünk róluk.